Ha te is szeretnél 2 hét alatt eredményeket elérni az arcápolási termékeiddel, és szeretnéd megtudni, hogy mi is az a csoda kollekció, akkor maradj velem! Sziasztok! Én Orosz Bertus vagyok, üdvözöllek titeket újra a YouTube csatornámon, ahol ebben a videóban amerikai csoda kollekcióját fogom nektek bemutatni, ami a Timewise 3D névre hallgat, és egyenként fogom nektek bemutatni a termékeket, hogy miből áll a termékcsalád. Az első a kollekcióból egy 4:1-ben lemosó, és hogy miért is 4:1-ben? Azért, mert tisztít. Vannak benne egy pici radír golyócskák, ami egy icipicit radírozza is a bőrötöket. Ugye tonizálja a bőrt, elkezdi már hidratálni, mivel ez is a Timewise kollekcióból való, és a B-vitamin komplexumnak köszönhetően pedig segít, hogy a bőrötök fényesebb legyen, ragyogóbb legyen. Ugye a B-vitamin nagyon jó a pigmentfoltok ellen. Ez a termékcsalád már a tisztítástól elkezdi ápolni is a bőrötöket, és ránctalanítani. A második a termékcsaládban egy antioxidánsos hidratáló krém, ami 12 órás hidratáltságot biztosít az arcotoknak, és ezt a krémet reggel és este is fogjátok használni a tisztítóval együtt. Ez egy nagyon egyszerű lépés, megtisztítjuk az arcunkat, ugye közben még van egy tonizáló lépés, amit itt most nem fogok nektek bemutatni, de a következő lépés ugye a hidratálás reggel és este. Aztán van egy szemránckrémünk, ami alga kivonatokat tartalmaz, és ennek köszönhetően nagyon szépen lágyítja a mimikai ráncokat, a duzzanatokat le tudja húzni, és a különböző elszíneződések ellen is nagyon-nagyon jó szolgálatot tud biztosítani. És akkor ebben a kollekcióban még van 2 darab szérum. Az egyik, ez ilyen éjszakai, pici golyócskás szérum, ami egy ilyen megújító szérum. Ezt éjszaka a hidratáló krém alá kell felvinni, és körömvirág kivonatot tartalmaz, ami ugye meg is fogja nyugtatni éjszaka a bőrünket, és ezeket a kis golyócskákat, amit NutriBeats-nek neveztek el a cégben, ez pedig resveratrolt és B-vitamin komplexumokat tartalmaz. Ez azért nagyon fontos, hogy ilyen pici golyócskákban van benne ebben a szérumban, ugyanis sokkal tovább megtartja a frissességét, mert ahogy ki fogjátok pumpálni ezt a szérumot, ezek a pici golyók úgy fognak szétpattanni, és a resveratrol is, és a B-vitaminok is frissen fognak bejutni a bőrötökbe, és ugye éjszaka arra van szüksége a mi bőrünknek, hogy regeneráljon, és a resveratrol ez egy nagyon-nagyon jó antioxidáns, ami regenerálja a bőrt. A B-vitaminok, ugye, ahogy már mondtam, tudnak harcolni a pigmentfoltok ellen, nagyon szépen ki tudják világosítani az arcunkat, és ugye a 3D komplexum, ami benne van ebbe az egész termékcsaládban, az pedig arról gondoskodik, hogy fiatalodjon az arcunk, több kollagén termelődjön benne, több elasztin termelődjön benne, sokkal rugalmasabb legyen a bőrünk, kisimuljanak a ráncok. És akkor végezetül van ez a nappali szérumunk, ami viszont annak ellenére, hogy szérumnak neveztük el, a krém felé fog menni, ugyanis ez 30-as fényvédő faktort is tartalmaz, és ugye tudjuk, hogy a faktornak, a fényvédőnek kell mindig legfelől lenni, és hogyha mind a 2 krémet fogjátok használni, ugye a hidratáló antioxidáns krémet is, és ezt a 30-as faktorú szérumot is, akkor dupla adagba fogjátok bejutatni a bőrötökbe ezt a 3D komplexumot, ami ugye azért felel, ez egy levédett komplexum a Mary Kay Timewise kollekciójába, amit csak ebbe található meg, és ugye így dupla adagban fognak bejutni a fiatalító hatóanyagokat a bőrötökbe, és ez a szérum pedig opuncia kivonatot tartalmaz. Az opuncia ugye egy kaktusz, ami azért felelős, hogy napközben
ugye megvédje a bőrünket, a bőrünk felületét, a bőrünk védőrétegét, erősítse a bőrünk védőrétegét, és egy olyan védelmet is nyújt a bőrünknek, hogy ne veszítse el a nedvesség tartalmát, a hidratáltságát, hanem bezárja, bent tartja a bőrünkben ezt a hidratációt, ugye, amit az antioxidánsos hidratálós krémünkkel bele tudunk juttatni, úgyhogy ez egy napközben ez egy dupla védelem, mert ugye tudjuk, hogy napközben védelemre van szüksége a bőrünknek, éjszaka pedig a regenerációra van szüksége a bőrünknek, amit ez a NutriBeats-es kis szérum fog nekünk biztosítani, és ugye a krémünk, ami most már nappal és éjszaka is lett, ez fogja biztosítani a 12 órás hidratáltságot, és ugye az antioxidánsoknak köszönhetően pedig ez az egész termékcsalád nagyon-nagyon jól tud harcolni a szabadgyökök ellen, ugye a különböző szennyeződések ellen, cigarettafüst, stressz, alváshiány, rossz étkezés vagy rossz táplálkozási szokásokat is egy icipicit korrigálni tud, de mondjuk csodákra, mindenféle csodára nem képes ez a termékcsalád. Ugye nagyon fontos, hogy belülről is hidratáljuk a bőrünket, elegendő folyadékot ígyunk tiszta víz formájában, és megfelelő tápanyagot vegyünk magunkhoz annak érdekében, hogy belülről is nagyon-nagyon táplált és szép legyen a bőrünk, de hogyha kívülről akarjuk ezt a tápláltságot még fokozni, szeretnénk megelőzni az első ráncokat, vagy hogyha már megjelentek az első ráncok, akkor szeretnénk őket egy picit visszafogni, szeretnénk őket kordában tartani, akkor ez a Timewise Miracle Set, ez a csoda kollekció, ez körülbelül 20-25 éves kortól már használható, és felső korhatárt pedig direkt nem mondok, mert hogy van, aki 40-50 évesen sokkal jobb bőrkondíciója van, mint egy 20-30 évesnek, úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy mielőtt megvásároljátok a termékeket, keressetek fel egy amerikai független kozmetikai tanácsadót, hogyha nincs ilyen a környéketeken, akkor nyugodtan keressetek engem is, és én lehetővé teszem nektek, hogy kipróbáljátok ezeket a termékeket ingyen és bérmentve, azért, hogy megtudjátok, hogy nektek tetszik-e, a bőrötöknek tetszik-e, és ugye minden ilyen kipróbálást megelőz egy bőr felmérés, hogyha ez online történik, akkor én csak rátok hagyatkozom, átbeszéljük, hogy milyen a bőrötök, milyen az igénye, most éppen hogyan törődtök vele, milyen termékeket használtok, és hogyan néz ki, hogyan érzi magatokat a bőrötök. Ha pedig ez személyesen történik, akkor ugye szemügyre is tudom venni a bőrötöket, és ennek megfelelően tudok nektek ajánlani, vagy ezt az alap a Timewise 3D szettet, vagy pedig ettől van egy régebb óta fiataloknak is kitalált szett, ami egy kicsit erősebb, és ugye ennek alapján, hogy milyen állapotban van most a bőrötök, és nem annak alapján, hogy hány évesek vagytok, annak alapján tudok nektek ajánlani, és össze tudok nektek állítani egy egész arcápolási rutint, egy termékcsaládot. Hogyha még nem tudjátok, hogy mi az amerikai, vagy nem hallottatok róla, akkor nézzétek meg az előző videómat, ott egy kicsit mesélek a cégről is nektek, és folyamatosan fogom nektek bemutatni ezen a csatornán a termékeket, hogy ugye megismerjétek, megismerkedjetek vele, mert hogy a cég 2023 novemberében fog érkezni Magyarországon, és így szerintem mindenkinek újdonság lesz, akinek nincs olyan szerencséje, hogy a szomszédban valahol van egy kozmetikai tanácsadó, de hogyha ez nem így van, akkor nyugodtan kövessetek itt a YouTube-on is, és a Facebook csatornámat is jó, hogyha bekövetitek, mert ott körülbelül már egy éves anyag van az amerikai termékeiről, vannak ott sminkes videók, vannak ott arcápolási videók, úgyhogy ott is nagyon-nagyon sok infót megtudhattok ezekről a termékekről, és a YouTube és a Facebook csatornámat pedig megtaláljátok a leírásban is, de el is mondom, hogy Bertus Orosz _ Love Yourself. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, és nézzétek meg a következő videómat is.